vagyunk Dijonban egy remek mustározó helyen. Kezdem is az elsőt egy Jacques Cousteau kedvencével. Köztudomásulag a dijoni mustár rendkívül erős. Erről annyit tudok mondani, hogy ez az állítás, ez igaz. Lekísérem egy kis lájtos verzióval a Jacques Cousteau vonalba. Ez egy ilyen tisztább, szárazabb érzés volt. Ezek pedig a Gérard Depardieu Grand Selection-jéből származnak. 80-as években gyártották ezeket a mustárokat. Ez a legjobb eddig. Pont mondtam, hogy miért nincsen ribizlis chips. De így ez a ribizlis mustára állati finom. És ez pedig a legdurvább. Ez, mint hogyha ennek Stájudit adott volna egy borspuszit. Van erő ezekben a mustárokban, valljuk be őszintén. Kicsit bepárásodott a tekintetem, és nem véletlenül. Mindenkinek ajánlom, különösen reggel éjgyomorra, egy kis dijoni mustáros chips. Indítsd így a napod, és szuper lesz.